Egy csendes, kertvárosi utcában járunk, Budapest 4. kerületében. Gyere, megmutatom ezt a különleges tetőtéri otthont. Világos, tágas nappali, ahonnan 2 terasz is nyílik. A konyha még szabadon alakítható, látványtervel és kivitelezői lehetőséggel. Ez az egyik hálószoba ideális a nyugodt pihenéshez. A második háló hálószobának vagy dolgozószobának is tökéletes választás. De könnyedén gyerekszobává is alakítható. A fürdőszobában kényelmes kád is helyet kapott, és külön zuhanyzó is a mindennapi kényelemért. 2 terasz, zöld környezet, igazi nyugalom. Ez a lakás egy 2 lakásos ház része, akár 2 generáció számára is ideális. Ha te is el tudod itt képzelni az otthonod, keresd bizalommal!